Szóval az előző videóban, bocsi a kis failért, betelt a memóriám, és hát most ezt nem tudom, hogy egybe fogom-e vágni, de szerintem nem, mivel nincs szerkesztőprogramom. Na mindegy, mert le fog tölteni egyet, mindig. Le fog tölteni. Na mindegy. Szóval ugye, ez pörög, és a gázos nagyon okos. Vagy sem. Ez úgy lassú. Ha lassabb, mint a videóban. Amúgy laggolok. Nem tudom miért, na mindegy. Nem kéne annyira laggolni a kamerámnak. Ez se egy iPhone. Meg azt vettem észre, hogy amit ugye most láttok, ez nagyon gyors. De amúgy nem olyan gyors. Csak ilyen, szerintem a laggoktól úgy tűnik, mint hogy ilyen gyors lenne. Önök még mindig ott vannak. Csúnya izé. Na mindegy. Szóval ez ilyen tök szép. Aztán ja. Szuper. Szóval ez is el van helyezve. Szóval igen. Ugye itt van maga a fidget spinner. Ez egy trükk, amit tudok vele. De én erre is büszke vagyok. Mivel jó, egy videót néztem róla, aztán meg is kedveltem, aztán mondtam, hogy nekem ilyen kell. Nekem ilyen kell. És van is. Gamer fidget spinner. Szuper! Mindig nem akarom lejteni, mert ez ilyen tök szép. Remélem láttátok. Mivel most amúgy telóval videózok, tehát teló ilyen szép minőség, és ez a elméletileg drágakőnek mondott valami, ez ilyen tök szép, olyan, mint egy hegy. Szóval, ja. És igen. Ezt nem akarom. Jau! Szóval igen, itt van a fidget spinner. Újra. De én inkább most bejöttek. Tehát most kimentek. Most nem szabadott volna, vagy hát ki lehetett volna vágnom, csak nincsen videószerkesztő. Mivel vágjam ki? Na mindegy. Igen, tök szar, meg minden, hogy nincsen videószerkesztő. De elértünk, sőt, túl is léptük a feliratkozó határt. Mérföldkövet. Na mindegy. Szóval én a 20-at tűztem ki mérföldkőnek, elsőnek, természetesen. Mondjuk a 4 sub az valami nem tudom mi volt, 4 subos videó, hát az elméletileg már privátban van, de mindegy. Szóval ugye most elértük a 25 feliratkozót, ezért jön a jutalom nektek. Igen, a deb. Gyakoroltam is. Köszi. Szóval gyakoroltam is egy kicsit a debet. Aztán ja. Még pörög egy kicsit ezzel. Tök munkás. Majd megnézem, hogy nem állt le még a videó. Nem, még nem állt le. Szuper. Akkor ezt láttátok. Na mindegy. De szerintem ennyi is lett volna ez a videó.
Ha tetszett, dobj egy lájkot és az fel, hogy még több videó lehessen. Én Killer Gamer voltam. És most nem is szoktam mondani. Mindegy. Szevasztok. LOL! Egy fidget spinner. Egyszer megpörgették. De sajnos nem tudok leállni. És a végén. Pont.